Mert? Köszönöm, uram! De elérdi. Jó volt? Nem volt? Te ne tímesz. Nem engedj. Hozzá így. Ember el is menne. Rögtön. Ja, figyelj is. Köszönöm. Gyere ide. Menjünk. Menjünk. De aki esik, Nem, én garantálom, hogy nem esik ki. nézem a szekret. Üzleted? Inkább így. Jó. Tényleg oldalom a fejedre? Na gyerünk akkor. Csókolom. Hol tetszenek lenni? Igen? Meddig? Jaj, Istenem. Ütete még egyszer? Jó Isten, de fog fájni, de fog fájni, te kapom. Nem lett? Beszéljük? Addig, mert az kedve így letörük. Jó, gyerünk. Ama, gyomlálni kell még. Jó, kapálni. Ember, nem. Kezdheted? De a mosztva nem sikerül ide, akkor egy birúzol. Jó, gyere ezt köszönöm. Az zene után. Úgy. Gyere!